Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A mai videóban egy olyan viselhető okos eszközt mutatok be, ami a többi versenyzőhöz hasonlóan igyekszik megváltoztatni azt, hogyan követjük a saját egészségi állapotunkat. Ez itt az újonnan Rincon Gen 3 vagy Gen 3, a gyártó legújabb csúcsgyűrűje, ami az ígéretek szerint nem csak kényelmesebb és okosabb lett az elődeinél, de olyan technológiai újításokat hoz be a piacra, amikkel közvetlenül a legnagyobb nevek, például az Oura, az Ultrahuman vagy éppen a Samsung ellen indul harcba, csak hogy súgjak, még vérnyomásmérésre is képes. Amúgy nektek mennyire esne egy ilyenre a választás, vagy mit vennétek? Gyűrűt, okos órát? Írjatok meg kommentben, nyomjatok egy lájkot és vágjunk bele, nézzük meg, hogy mit tud a Rincon újdonsága. Kezdjük a legfontosabb érvel, ami a Rincon legnagyobb fegyvere, a havidíjas előfizetés teljes hiánya, amíg a piacvezető Oura Ringnél, vagy éppen a Samsung Galaxy Ringnél a meglehetősen borsos vételár kifizetése után is havi fix összeget kell utalni, hogy egyáltalán hozzáférjünk a saját adatainkhoz és a részletes elemzésekhez, a Rinconnál a hardware megvásárlásával minden funkciót megkapunk örökre. Nyilván azért vannak még hasonlóan, de egyébként ellentétesen gondolkodó cégek is a piacon. Az alkalmazásban elérhető mesterséges intelligencia alapú egészségügyi asszisztens, a hosszú távú trendek elemzése és az összes részletes grafikon, tehát ingyenesen a rendelkezésünkre áll, ami hosszú távon óriási anyagi különbséget jelent. A dizájn és az anyaghasználat terén a teljesen víz és poráló Gen 3 hű maradt egyébként a prémium vonalhoz, hiszen a gyűrű kialakítása és borítása rendkívül ellenálló, repülőgépipari titánból készült, belül pedig bőrbarát epoxi gyanta védi a szenzorokat. Nem mondom, hogy nem lehet megkarcolni, hiszen hozzá kell szokni, mert mindig hozzáér valamihez, legyen az egy telefon, akár kosarlás közben a labdához, vagy éppen motorozás során a markolathoz. Szóval lehetnek rajta sérülések, de egyenlőre én még nem tettem szert ilyenre. A vastagsága mindössze 2,3 mm, a súlya pedig mérettől függően 2,5 és 3,5 g között mozog, vagyis szinte észrevehetetlen a kézen, és sokkal vékonyabb, mint a közvetlen vedélytársai. Az Ultrahuman Ring R-nél például lényegesen keskenyebb. Ráadásul a gyártó idén bővítette a kínálatot, így a klasszikus mat fekete, a fényes ezüst és az arany opciók mellett már a szácsiszolt ezüst és a szácsiszolt rozé arany kivitel is elérhető, a méretskála pedig a 6-ostól egészen a hatalmas 15-ös méretig terjed. Hogy megtaláljuk, hogy az ujjunkra melyik passzol a legjobban, a gyártó egy méretválasztó csomagot is küld. Nézzük az egyik igazi ütőkártyát, amit még a nevesebb konkurensek sem vagy sem mindig tudnak felmutatni, legalábbis kevés. Ez a beépített intelligens rezgőmotor. A Rincon mérnökei úgy oldották meg a haptikus visszajelzést ebben a mikroszkopikus méretű testben, hogy az nem meríti le drasztikusan az akkumulátort. Fontos persze kiemelni, hogy a gyűrű nem akar egy hangos, tolakodó okosóra lenni, így nem fog minden egyes bejövő chat üzenetnél rezegni a kezeden. A vibrációt kifejezetten az egészségügyi riasztásokra, a kritikus pulzusértékek jelzésére, az emlékeztetőkre vagy éppen egy diszkrét, újonnan ébresztő reggeli riasztásra tervezték, tehát eléggé gyengén érezhető, de bizonyos helyzetekben érezhető. A funkciók listája a Gen 3-vel egy teljesen új szintre lépett a gyártónál, ugyanis a fejlett fotoplefizmográfiás, azaz PPG szenzorok segítségével bevezették a vaszkuláris, avagy érrendszeri egészségügyi trendeknek a követését. A gyűrű képes hosszú távú mintázatokat rajzolni a keringési rendszered állapotáról, és meglepően pontos vérnyomás becslési trendeket is szolgáltat, természetesen hangsúlyozva, hogy nem váltja ki a hagyományos orvosi manzsettát. Összemértem az Omron vérnyomásmérőmmel is, általában a szisztolés érték tért el egy fokkal jobban, a diasztolés kevésbé, de nagyjáboli ellenőrzés céljára egész korrekt kis kütyű lett a Gen 3. Szerintem így is meglepő egyébként, hogy pár százalékos hibatáron belül mozgott egy komolyabb szerkezethez képest. Ezen felül egyébként megmaradt a rendkívül részletes alvási apnoé, avagy a légzéskimaradás szűrése, a véroxigénszintmérés, a stresszint követés, valamint egyébként a hölgyek számára teljes körű menstruációs terhességi ciklusmenedzsment is. Ha a pontosságot nézzük, akkor szerintem a Rincon Gen 3 kifejezetten jeleskedik a lépésszámlálás és az alvási fázisok követése terén. Nyilván tud tévedni, de a gyűrű által mért adatok egészen korrektű összhangba kerültek a professzionális Garmin sportórákkal, és tapasztalatom szerint az Apple Watch-nak az értékeivel, nálam is van egy Ultra, azt szoktam hordani, nem volt nagy eltérés, a lépésszámláló algoritmus pedig szerintem kevesebb fals mozdulatot is számolt bele a napi adatokba, mint néhány konkurens. Nyilván sportolás nyomon követésére még mindig azért az okosóra jobb a beépített GPS miatt, de hát nyilván egy ilyen okos gyűrű sokkal kevésbé zavar a legtöbb tevékenység során a kis tömege és a mérete miatt, de persze az egyéni preferencia kérdése.
De beszéljünk talán az egyik legfontosabbról, a Rincon alkalmazásról, ami egyrészt iOS-re és Androidra is telepíthető, másrésztről pedig magyar nyelven is elérhető. Az elemzések részlegben hihetetlen az információ mennyiség a gyűrű számozatos tesztről, a pulzusról, a véroxigénről, a szívfrekvencia variabilitásról, a bőrhőmérsékletről, a légzési arányról, az aktivitásokról, és részletes tájékoztatást kapunk az appon belül az alvás minőségéről, az ágyban töltött időt is viszonylag pontosan határozza meg a tapasztalataim szerint. Felül pedig ezek alapján láthatjuk, hogy mennyire gondol minket kiegyensúlyozottnak, fitnek vagy éppen fáradtnak a program. A Fedezze fel fülre kattintva tehetünk szert az alvási apnoéval kapcsolatos kockázatokra, valamint a vérnyomás mérése is, amit mondok, nem teljesen pontos, de egészen ügyesen dolgozik ebből a szempontból is a kis gyűrű. És itt még nincs vége a dalolásnak, hiszen az egészség menüpontban még azért véleményez pár dolgot az applikáció, legyen az az alvási regenerációs folyamat, az ébredés, az edzésrendszeresség is. Aztán persze finom hangolatunk is néhány dolgot a beállításokban, ahogy itt a videóban is látható, most minden egyességvel azért nem mennék végig. Az értesítéseket is személyre lehet szabni nyilván, kikapcsolhatjuk vagy bekapcsolhatjuk a rezgést, és amúgy ez nem betegszik persze, ahogy mondtam már, egy telefonnak a vibromotorjával, csak nagyon enyhén érezhető. Az alkalmazás felülete letisztult, és bár rengeteg bonyolult adatot szolgáltat a gyűrű, a szoftver ezeket fogyasztható, átlátható pontszámokká gyűjti össze, így azonnal látható, hogy mennyire vagyunk kipihentek, vagy mennyire állunk éppen készen a keményebb napokra. Az üzemidők kérdése pedig egy okos gyűrűnél abszolút kritikus pont, de a Gen 3 itt is rálicitál a piacra maga akár 10-14 napos akkumulátor üzemidejével, ha kikapcsolva tartjuk a rezgő funkciót, de még egyébként intenzív rezgéses használat mellett is hozza a 7-8-10 napot. Durva, de valóban tudja ezt. És ez azt jelenti, hogy elég lesz egyébként havonta 2-3-szor, esetleg 4-szer tölteni, ami egyébként elképesztő szabadságot ad a valódi okosórák egynapos töltési kényszeréhez képest. Persze azért bőven vannak olyan okosórák is, vagy okosnak vélt órák, amelyek bírják azért az egy hetet is, vagy akár a 2 hetet. Ráadásul a Rincon szakította a korábbi méretspecifikus megoldásra, és egy univerzális vezeték nélküli töltőtokot csomagol a gyűrű mellé, amelybe bármilyen méretű Gen 3 gyűrű tökéletesen belepasszol, és útközben is többször teljesen képes feltölteni az eszközt, mivel a tok is tölthető, és beépített akkumulátort is kapott, szerintem ez egy tök jó megoldás. És akkor most egyébként összegezzünk. Elmondható, hogy a Rincon Gen 3 jelenleg az egyik legérettebb és legvonzóbb ajánlat az okos gyűrűk piacán. Azoknak a felhasználóknak, akik nem szeretnének havidíjakat fizetni, de vágynak a legújabb innovációkra, úgy mint a vaszkuláris elemzés, vagy éppen a vérnyomásmérés és a haptikus rezgőmotor, a Gen 3 vagy Gen 3 egyszerűen szuper választás, ez az alkalmazás is támogatja a magyar nyelvet, ami nagy könnyebbség lehet a szakszavak tudáshiánya miatt. Kialakítását nézve is kecses a gyűrű, és én az elmúlt pár hétben egészen hozzászoktam, hogy rajtam van. Na persze, ez már egy valóban úgy nevezhető, hogy egészségügyi partner, ami elegáns megjelenésével és elképesztő üzemidejével valóban képes észrevétlenül beépülni a mindennapjainkba, vagyis azoknak a mindennapjaiba, akik hajlandóak kifizetni érte 140 000 forintot. Hát ez borzasztóan nem kevés, és még mindig elképesztően limitált a vásárlók száma emiatt, hiszen egy céleszköz ennél sokkal olcsóbban vannak már nagy tudású, kellően okos órák is, amelyekben van egyrészt GPS, másrésztről pedig még NFC-n keresztül fizetni is lehet, mert sajnos erre nem képes a Rincon Gen 3 sem. Csak ugye azok azért nagyobbak, és sport és alvás során azért zavaróbbak lehetnek. És persze konkurensekből is akad bőven, az Ultrahuman Ring Air és az Oura Ring 5 például ilyen 155 000 forint körül, a Samsung Galaxy Ring pedig 142 000 forint környékén kapható, de azért még lehetne sorolni pár ilyen gyártót is a piacról. De mit gondoltok? Ti vennétek egyáltalán ilyen árban ilyen kütyüt? Vagy egyébként totál felesleges? Inkább okos órát hordtok? Írjatok meg kommentben kérlek szépen, mert kíváncsi vagyok a véleményetekre, és nyomjatok egy lájkot az algoritmus miatt, plusz kövessetek, hogy a következő videóban is találkozzunk. Nagyon szép napot kívánok, sziasztok!